Háj, igekötőznénk egy ideig. Az a helyzet, hogy a nyelvtan náciskodást már többször helyre tettük a tekintetében, hogy nem a világ vége, hanem írsz helyesen, de azért valahol valaki kihagy majd valamiből. Valaki a hátad mögött dob egy grimaszt. És lehet, hogy ez nem számít, és lehet, hogy számít. Én minden esetre folyamatos grimaszban vagyok, amikor az igekötőket nem használják helyesen, és nem az, hogy helyes, tudod, egyszerűen csak a különbséget érzem meg, hogy én ezt így az életben nem írnám le, és ez a szó már nem azt jelenti, vagy például ez itt nem egy ige, vagy ez itt nem egy igekötő. Amikor valaki mondjuk azt, hogy nem tudom, azt egybeírja, mert a, mondjuk azzal keveri, hogy felfogom, amit írsz. Nem azt tudom, hiszi, hogy a nem az egy igekötő. Igen, és ugyanez vonatkozik az olyanokra, mint mondjuk a fellebbezés, ahol, ami ilyen ugye, gyakori példa, de hogy... Ne lebbezzél fel! Igen, igen. De ez miért ne létezhetne? Tehát most én úgy érzem, hogy én fogom az ellenpontotokat képviselni ebben létezhetne, de van-e? Mit szoktál még lebbezni, az a kérdés? Hogy... Hova szoktál még lebbezni? Visszalebbezel időnként? Vagy összelebbeztek a barátnőddel? Nem, a lebbez az nem egy ige, tudod? És a fellebbezben az a feljebbezből származó módosulat, kvázi nem a fel, a fellebbezben a fel nem igekötő. Ezért aztán nem igekötőként funkcionál, hiszen a lebbez nem ige. Rejtve egy félig meddig szórakoztató tartalom közepette szeretném átismételni ezt a szabályt. Igen, egyszerű egyébként. De akkor előbb szórakozzunk együtt, 0630 011 0725, nevezzünk meg olyan szavakat, amelyek nem igekötős szerkezetek. Segítek, ilyen például a levendula. Szerintetek ez egy igekötős ige? Összevendula, visszavendula, kivendula, bevendula, rávendula, átvendula. Voltunk egyszer az egyik barátommal, akit Andornak hívnak, a Lackfi Jánosnak egy ilyen előadásán, és akkor ott kerestünk olyan háromszótagos, ilyen feltételes módú igéket, tehát mit tudom én, szaladna, meg ilyenek, és ott azzal szórakoztunk, hogy szétrolkodtuk a Lackfi előadását, és olyanokat mondtunk, hogy uzsonna, Madonna, és a kedvencem, ami még jó megoldás, és egyébként a parázna. Igen. Igen. De igen. Szép. Igen. Az egyszerre mindkettő. Igen. Egyszerre trollkodol, és egyszerre meg helyesen megfejted. Igen. Trollkodol? Szeretnél még egy ilyen adást, Robi, az ikesekről? Ellenben volt egy fizika tanárom, aki, ez még általános iskolában volt, az egyik óra alkalmával valami fizikusról beszélt, vagy nem tudom, aki Kölnben született, vagy valamit ott csinált, vagy oda járt iskolába, és akkor kimondta azt a szót, hogy ő egy kölni születésű illető, és akkor hát én így úgy döntöttem, hogy viccelődök, hogy hihi, haha, kölni, és ő elmondta, hogy ez nem úgy kölni, hanem ez egy főnévi igenév. És én mondtam, hogy hát én értem, hogy trollkodtam, csak hogy ez nem főnévi igenév, tehát ez nem olyan, mint az enni, vagy az aludni, hogy kölni, és az összes, ez felső tagozat, az összes ilyen kis stréberkedő gyereket maga mellé állította, mert hogy ő úgy tanulta, hogy a ni végű szavak, azok főnévi igenek, és ezek a kis nyomorult tanárnéni kedvencei, akiket beleraktunk a kukába, és lelöktünk a lépcsőn, hát nem én, de... valakik biztos, azok beálltak Zita néni szoknyája mögé, és hogy ez annyira rossz, mert ilyen alapon akkor a zokni. Vagy az Zita néni akár. Igen, ő maga is. Tényleg. De a köl az ilyen igei igenév, hiszen a köl az egy ige. Mint amikor azt mondják, a kelleni, így igen, helyes. Igen. Mint amikor azt mondják ilyen Tanyasi bácsik, hogy meg kelletet nézni. Az nincs meg? Meg kelletet nézni. Értem. Fontos nekik az ige idő. Érdekes a vakond meg a vakondok. Mert ugye a vakondok is tud lenni tő, meg a vakond is tud lenni tő. Így a vakondok az tud lenni egyes szám, és tud lenni többes szám. A vakondokok viszont csak többes szám lehet. Írja a hallgató, egyik kollégámnál gyakori szófordulat, igen, az is be tudja folyásolni. Na, igen. Akkor itt elérkeztünk egy tipikus esethez. Igen, itt arról van szó, nagyon csúnyán bontjuk fel ezeket. Igen, az a baj, hogy a be tudja folyásolni, ott a befolyásol, tehát a be, mint igekötő, az a folyásol igéhez tartozik, és nem a tudhoz, nem a tud igéhez tartozik, ezért helytelen ez, hogy be tudja, hogy,
hogy be tudja folyásolni. De nem végül is, mert hát más... Mondta, be vagyok folyásolva, be tudja folyásolni. Igen. De ezt más szavakkal megcsináltad? Tehát, hogyha azt mondta, hogy be vagyok, most valami olyan jutott eszembe, ami nem rádiókompatibilis, az legyen inkább az. Az már rendben van. Igen, tehát, hogy be vagyok tépve, ott is a tépéshez tartozik. Érdekes. Befolyásolva vagyok, és nem be vagyok folyásolva, de be vagyok tépve, és nem betépve vagyok. Hát ez azért, mert de itt teljesen más, most ami eszembe jutott még, mint szó, az a feladat. De hogy, amikor azt mondod, hogy beszakadtam, beszakítottam, akkor már össz... Akkor de miért be vagyok szakad? Nem csak a beszakadás, az olyan, mint a berugás, míg a betépettség lenne az a módosult állapot, ami a részegséghez... Milyen érdekes, egy ismerősöm mondta azt, hogy arra, hogy részeg, van egy szavunk, amit nem képeztünk sehonnan, hanem azt mondtuk, hogy részeg. Tehát, hogy nem az, hogy be van rúgva. Önmagának, igen, de nem az, csak hogy, egy része saját értem, csak hogy nem azt mondod, hogy be van rúgva, hanem részeg. Uh-huh. Viszont amikor valaki be van tépve, vagy betépett, tehát ennek a megfelelője a berúgott, arra nincs szavad. Hát de van, hi. Angolul van, ő egyébként... Stondulva vagy. Stondulva? Repül. Ezt is stondul, mondják. De és a stondulva az is olyan, mint a berúgva. Tehát nem olyan, mint a részeg. És ő kísérelte meg azt, hogy náluk úgy hívták a fűcsomót, ott falun, ahonnan ő származott, hogy gög. És próbálja elterjeszteni, ezt ezzel az igénnyel mesélem a rádióban, egyedül, hogy ezt próbáljuk meg elterjeszteni, hogy gögi. Hogy valaki, aki be van tépve, az gögi. Hogy rá lehessen ezt mondani úgy, mint hogyha a részeg az, aki be van rúgva. Te ilyen kazinci babírokra törsz, igaz? Szeretnéd megújítani a nyelvet. Én arra törekszem, és akkor ezt elmondom majd pár hét múlva is, hogy logikusabb legyen a magyar nyelv, tehát hogy egyfelől félig tartsuk be ezeket az írott íratlan szabályait, ahol logikus, ahol nem, és akkor ide emelném a pontos jelipszilonosét, azt felejtsük már el, és tegyük egy kicsit logikusabb. És ezzel tényleg azoknak tudod, kedvezel, akik szenvednek attól, hogy a nem logikust ugyan miért tartaná fejben, csak mert mondjuk emlékeztet az az írásmód egy olyan régi alakra, ahogy már azt a szót nem mondjuk ki 100 éve. Nekem örök problémám az, hogy a de hát és a most már azok nem egy szavak. Tehát ez nem egyben írandó, hanem de szóköz hát és most szóköz már. De közben meg annyi, tehát az ám bár, meg ilyen szavaink, annyi tehát hogy van egy csomó ilyen szó, amit így egybe... Egybe vonódott, mint például az, hogy nem csak. Nem csak. A nem csak, az ma már egy szó. Na igen, hogy én ezért például a de hát, meg a most már, ez valami olyan, ami annyira szervesen... Szarvas. Az is nem szarvas, szerves. Tehát ami annyira szervesen összefonódott, hogy én ezt simán megengedném nekik, hogy egyben legyenek. Valamit még mondani akartam, de elfelejtettem. Ugyan. Akkor én mondanám, hogy meg Ryan sem egy igekötős szó összetétel. Bár az lehet, hogy az egyik ember kitalál egy barkóba feladatot, a másik meg Ryan a megfejtésre. De ilyen esetben az csak fokozza. Ja, igen, ez egy kötőszó. Olyan nehéz eligazodni ebben. Nagyon, nagyon. Eszembe jutott, hogy a nemet akartam mondani. Tehát, hogy én azért engedném meg a nem egybeírását valamivel, mert teljesen más jelentéstartalmat ad neki. Tehát, amikor azt mondod, hogy nem valami, akkor azzal a nemmel annak a valaminek a hiányát fejezed ki. Amikor egybeírva mondanád, vagy hát írnád, hogy nem valami, akkor annak a valaminek az ellentétét. Tehát, hogy ez örök problémám például az, hogy ez ide nem jó példa, csak ugyanarról az ágról fakad, az, hogyha nincs kedvem valamihez, ez azt jelenti, hogy kifejezetten ellene vagyok, vagy hogy leszarom. Tehát, hogy nincs kedvem, nem vagyok ellenese, tehát, hogy mert attól, hogy nincs kedvem, az nem jelenti azt, hogy kedvem van az ellenkezőjét csinálni. És amikor mondjuk azt mondjuk, hogy és ezt a görögök nagyon jól megoldották, mert ott ugye van az anti, meg az a, mint prefixumok. Az ellenes, meg a tartózkodó. Sőt, tehát mondjuk. Ugye valahol ez egybeesik, tehát például az aszimmetrikus, amikor azt nézed, hogy szimmetrikus, tehát, hogy együtt állás és metria, és azt az a-val elveszed, tehát az a szimmetriának a hiánya, az antimetrikus, az pedig az ellenkezője, de bár mindkettő helyes, csak mi valamiért az aszimmetriát vettük át. Uh-huh. Mert itt csak két opció van. Tehát ez olyan, mint nem az, hogy sós édes, hanem hogy sós sótlan.
Kérdezi a hallgató, ki ábrándul? Ez igekötős? Hova lehet még ábrándulni? Igekötős hát, de az ábránd, ami nyilván egy főnév, az van igévé képezve, ahogy be lehet buzulni, meg ki lehet buzulni, ha szabad emlékeztetnem erre. Buzulásra. Hát, egyébként nem lehet, de a nyelvben lehet. Vagy mondjuk, mondjuk az úgy is, az mást jelent, ha egybeírod, mint ha különírod. Ha egybeírod, akkor az abban a jelentésben van, hogy úgy is megtudom, ha hazudsz, míg hogyha különírod, akkor az úgy is megtudom, ha hazudsz, hogy lehallgatlak, és úgy is megtudom, hogy megfigyellek. Igen. Úgy is, mint állampolgárt. Behallgatlak, tudod? Úgy is, mint alapítótak szeretném kérni, hogy énekeljük el a himnuszt. Igen. Mondjuk azt mondom, hogy megtudtam. Ez így, megtudtam, hogy te hazudtál nekem. Ez így egybe van, hiszen a meg igekötő a tudtamhoz tartozik, mint igéhez. De ha azt mondom, hogy meg tudtam vásárolni ezt vagy azt, a terméket, akkor itt külön kell írni, hiszen a meg igekötő nem a tudtam igéhez, hanem a vásárolni igéhez tartozik. Tehát nem írhatod egybe a tudtammal. Én nagyon szeretem, amikor kifejezetten rájátszik valaki arra, mert azért elég szabadon rakosgatjuk mi a mondatainkban ezeket a szavakat, meg tényleg akárhogy pakolgathatjuk, tehát nincs egy ilyen nagyon kötött szórendünk. És amikor valaki akár egy dalszövegben, akár egy lírában ezekkel nagyon kreatívan tud játszani, és még rá is játszik arra, hogy ez valami, ami valószínűleg élőbeszédben soha nem történt volna meg, viszont nekem itt a formán belül így van rá szükségem. Tehát most mindegy, írok valamit, és abban szerepel egy ilyen sor, hogy azt mondja valaki, hogy meg is, ha van lekvár, kenem. Tehát, hogy berak egy zárójelet oda, a meg is, ha van lekvár, kenem. Hogy itt ez a meg is teljesen elvándorolt a megkenéstől, és mégis érezzük, hogy hozzá tartozik. De ez meg van egy ilyen slang képlet, amiben ezt használják, hogy ez mit tudom én, rette szörnyennetes, most csak jó, tudod, ez más. Ilyet nem mondanak, de szoktak csúnya szavakat beilleszteni hosszabb kifejezések közepére, hogy azt hangsúlyozzák, hogy ez most mennyire meg lett mondva. Azt kérdezi a hallgató, kísértet? Na ez tök jó példa. Nem igekötős. Megfelelő vagy nem felelő meg? Ez szellemes, de végül is az, hogy nem feleltem meg a vizsgán, azt én el tudom képzelni, vagy nem feleltem meg. De a megfelelő, meg nem igen, de a megfelelő az ott nem igekötő. Tehát a felelő az ott nem egy ide. Itt egy szócskát, ami amúgy sokszor igekötő ezúttal. Nem is lehet igekötő, mert nem ige az, hogy erről van szó. Bocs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 oc
külön, de együtt. Jaj, de szép. De a befolyásol is hasonlóan ugye összeolvadt, és utána azt már egyben használjuk. Ne folyásoljál be, légy szíves, jó? De én folyásollak be. De én. Ezt még nagyon szeretem. Annyira szeretem, amikor logikus a nyelv, és igazából nem tudom, hogy erről mikor lenne máskor alkalmunk beszélni, tehát hogy egy kicsit elrugaszkodik az igekötöktől, minden esetre behozom, hogy mármint csak a nyelv logikájának a kapcsán, hogy például az Oxford vessző, az nem tudom, tudjátok-e micsoda. Ne, végre. Felsorolások előtt, tehát az és elé raksz-e vesszőt vagy sem, és akkor szokták mondani, hogy nem tudom, meghívtam a striptease táncosokat, Hitlert és Sztálint, és hogy ez Oxford vessző nélkül azt jelenti, hogy meghívtad a striptease táncosokat, akik Hitler és Sztálin, Oxford vesszővel pedig négy embert hívtál meg, vagy hát többet, mert a striptease táncosokat és Hitlert és Sztálin. De várjál, mi az az Oxford vessző? Hogy az és elé raksz-e vesszőt a felsorolásnál a végén. Hogy az magyarázza az előbb említett csoportot, vagy kiegészíti azon kívülálló hát személyekkel. Tudtam, én úgy tudtam, hogy akkor kell az és elé vessző, hogyha mondat részeket választ igen, el az igen, és, igen. Magyar, és akkor igen. Nem kell, hogyha felsorolásnál nem kell, csak ez félreértésre ad okot. Tehát amikor azt mondta, hogy szeretem a szüleimet, Pistát és Józsefet, ez már nagyon progresszív példa, akkor nem tudhatod, hogy négy embert szeretek, vagy kettőt. Én általában az alapján szoktam eldönteni, hogy kell-e a vessző, hogy keresem az állítmányt. És hogyha nem találok a vessző mögött állítmányt, akkor nem kell vessző, hiszen nem új mondatrész nyílik, de ha találok mögött állítmányt, az egy új mondatrész, tehát kell a vessző. Ez így van a magyar nyelvben, csak szerintem logikailag tisztázná ezt a kérdést az Oxford vessző. Ez az önkényes mérvadó Puzsér Róberttel, Horváth Oszkárral és Börzsei Dáviddal. Itt a Spirit FM-en.
kapunk SMS-eket, segítettek sokat, ugye nem csak nem igekötős, nem is Chuck Norris, nem is Károly, viszont egybeírandó, amennyiben nem csak mondjuk Károlyról van szó. Aztán bekövet, kikövet, belájkol, ezek teljesen érvényes igekötős jövevény szavak, legalábbis a lájkol az bizonyára. Kikövet az nem nagyon létezett még 10 évvel ezelőtt, ez egy teljesen új hát maximum, formula. Hogyha kérdezték, hogy kikövet. Igen, de az igekötős alap. Jó, de könyörgöm, ha van a jogkönyvekben ilyen kifejezés, hogy ki akol bólit, akkor már lehessen akármit. Tehát az egy felháborító képzés. Igen, de a ki akol bólit, ott az a ki az egy igekötő, tehát létezik az akol bólit. Igen, igen, az akolból kiűz, tehát ki akol bólit. Az akol bólítás azt jelenti, hogy az akolhoz képesti behívás, vagy... De ez elképesztő, hogy létezik egy olyan ige, amelyik egyetlen igekötővel kapcsolódva létezik csak, igekötő nélkül sem, és más igekötővel sem. Milyen az akolbólítók országos konferenciája le? És ez soha senki nem hallotta még az akolbólít igét bármilyen más formában, mint a igekötővel. Ebrudalni sem nagyon szoktál más irányba. Igen. De ezek olyan szép szavak, mert egy ilyen történetet mesélnek el. Tehát ugye az, hogy akolból ít, az ugyanaz az ít képző, mint a tanítnál, hogy tanultál tesz, tehát hogy tanít, tehát hogy valamit műveltetsz, és hogy az akolból ít, hogy valami olyanné tesz, amit kiküldtek az akolból. Na minden esetre itt a kilájkol, belájkol kapcsán most be fogok dobni egy bombát, amiről csak elképzelésem van, hogy nektek mi a véleményetek, szerintem nem leszünk egy véleményen, én nagyon liberális vagyok ezeknek a dolgoknak a terén, a külföldi jövevényszavak fonetikus leírása. Tehát amikor arról beszélünk, hogy chat, meg e-mail, akkor ezt hogy szoktátok írni? Hát én ezt angolosan szoktam. Hát én meg nem, úgyhogy bejött a tippem. Uh-huh. Szerintem arról van itt szó, hogyha... Te úgy írod, hogy e-mail hosszú ível kezdve? Chat-vel, igen, pontosan. Ezek ilyen köznevek, és tehát én nem akarom... És a Facebookot is úgy írod le fonetikasan, nem, mert hogy... ez nem köznév. És a Csetamást? De azt gondolom, hogy az a Facebook, az ma már a kulturális agóra. Az ma már a piac tér. De akárhogy... Ahol a közös ügyeink zajlanak. Ez nem pusztán egy magáncég. És ilyen értelemben meg igenis köznév. Jó, hát akkor itt ebben nem értünk egyet, hogy én nem köznevesíteném ezt el. De az e-mail, tehát akkor nézzük végig, hogy te akkor azt is angolosan írod le, hogy kimegyek a meccsre, és akkor MATCH-re? Nem. Vagy ott akkor nem, mit csinálsz? Nem, de én megadom azt a 100 évet, ami alatt ez... De hogyha te nem kezded el, akkor ki fogja? Én? Úgy tűnik. Vagy anyám, vagy mit, tehát érted? Ez főleg hogy... befejezni fogod te a Robi helyet, akkor különbségből adódóan. És akkor azért overall van rajtam, bár ott az nem annyira sok különbség, tehát hogy... Overall, hogy... úristen. Én rájöttem arra... az egyik elbetű fölment az A tetejére. Azt vágott, hogy a notes, az hogy lett notes? Notes, és összeolvasta. De nekem azok az ilyen nagyon érdekesek, amikor hívunk valamit angolul, de hogy angolul máshol van, máshogy van például a konnektor, ami ugye tehát csatlakozó konnektor, és az ugye angolul a socket, ahova így bedugod a dolgokat, vagy ugyanilyen még a scooter, ami ugye nekünk roller, ami szintén angolul van, de angolul meg nem így van. Hát az egy happy hardcore banda volt. Micsoda? A scooter az ilyen kis izé, a rollerező hülye gyerekek a izé. A roller a scooter, aha. Tehát hogy ezek vannak itt, és hogy én például ennek a chatnek, meg az e-mailnek, ugye, de meg tudod, hogy nem a dumperrel hordják a kavicsot, hanem a dömperrel. Nem egy interviewet nézel meg duplavével, hanem egy interjút. Tehát, hogy adjuk meg ezeknek a dolgoknak azt, ami jár, és leginkább nem fotball matöcöhet nézel, hanem futballmeccset. Igen, tehát akkor egy angol szót egy az egybe ültessünk át. Hogyha köznévi. És tegyük fonetikussá. Egyébként, hogyha megnézitek, akkor a magyar helyesírás szabályaiban talán, bár lehet, hogy ezt valami szótárban láttam, inkább a like, és ami egyébként nagyon hamar átjött fonetikusan, és a chat, meg az e-mail, azok így szerepelnek. Tehát, hogy létezik ez, hogy like, meg chat, meg e-mail. Igen, én a dislike-ot azt egy fél évtizeden keresztül diliskének olvastam. És minden alkalommal így
így néztem, hogy diliske, már megint itt a diliske, és ki lehet a diliske, és kire utalnak ilyenkor, és mit jelenthet, és a nagyon-nagyon sokára olvastam össze, hogy úristen, ez a dislike. Meg a kormorán, tudom. De én egy pár hete tudtam meg, hogy amikor küldenek ilyen automatikus e-maileket, és oda van írva, hogy no reply. Hogy én is ott összekevertem pár betűt, nem tudom, hogy az mit jelent, de én ezt így elfogadtam 22 éven keresztül, hogy az norelpi. És nem tudom, mi az a norelpi, de nagyon jól hangzott, azt hittem, hogy az valaki, aki... Olyan, mint a nagy árpi, de semmire nem jó. Azt írja a hallgató Szexárdon a TSL-nök anno elvtársak, régen is disztinkt váltunk, most is disztinkt fogunk válni. Itt megtévesztette, hogy a válik az egy ige. Igen, de hogy a diszting... Mindig elkötő. Mennyi mindenre jó még. Például a disztingebrudalásra és a disztingakolbólításra, hogy más ne mondjak. Ezek ugye közkeletűek. Egyébként a magyar fonetikus átírásra megjegyezném, hogy a leges-legelső alkalommal, amikor itt voltam rádióban, akkor beszélgettünk érintőlegesen erről, amikor képzőket így össze-vissza, tehát az unszimpatikus, és én rájöttem, hogy engem itt például nem az zavar, hogy egy... mit tudom én, német fosztóképzőt kap a görög eredetű szó, hanem az, hogy ez az un és a szim kioltja egymást, mert hogy magyarban is veszünk át ilyen képzőket, a zongorista, vagy az egyetemista, ezek latin képzőt kapott magyar szavak. Tehát, hogy ez most csak szépíteni akartam egy pár hónappal ezelőtti adás kapcsán, hogy meglettem győzve, meggondoltam magam. És a terapista, ami egyrészt pista, másrészt ugye terápiát végez, harmadrészt pedig the rapist. Angolul elég... Tudod, az erőszakoló. Igen, az erőszakoló, szatír. Az ugyanaz a szó, mint a terapeuta, akire utána szükséged van. Ez rettenetes. És milyen jó, hogyha ugyanaz végzi. Trapista. Meg talán milyen hatásos. Trapista, és mindkettőnek köze van a lyukakhoz. És akkor ugyanezen vonalon mennék tovább. Miért, mi van az elmémben mondjuk? Vagy... De ki a másik? Ja, én a The Rapist-re gondoltam, meg a sajta. Ja, értem. Ja, hogy a trapistára. Ja, igen, ugye behatolt a lyukba az erőszakolók, értem. Emlékeztek a... Én nem értem, fel is kilétszik. Azt hiszem, hogy a Lucky című filmben volt egy párbeszéd, amiben, tudod, a David Lynch egy mellékszereplő, amiben az öreget megpróbálja felszedni egy meleg fickó, és az Uranusról kezd el vele beszélni, de tényleg a csillagászat érdekli. De közben az Uránuszról beszél. Jörénes. És hogy ez nem egy ilyen szándékos vicc volt, hanem tudod, így néztük a filmet, és ilyen, milyen együttállás ez. Ugye magyarul is van értelme az Uránusznak, úgy, ahogy angolul a Uranusnak. És ezt miért csinálják? A hallgató írja, hogy kifogásol, kiózanodik. A kiózanodik az abszolút igekötős, józanodj már ki. Tehát le tudod még választani. A kifogásol az ugyanúgy, mint a befolyásol, összeolvad, de valójában a kifogni igekötősből alakult ki, csak már az is tovább lett képezve, hogy fogásol. Nincs olyan ige, hogy fogásol. Ezért de hogy fog, olyan az... van, meg hogy kifogás, olyan igen, van, olyan csak van, az ott olyan már megszűnt igének lenni, mert főnév lett, ugye? A igen. Kifogás, tehát és aztán azt visszaképzed. Tehát a kifogásolban a ki nem igekötő. A befolyásolban a be nem igekötő. Mm-hmm. És az már az érdekes, nem. Hogy van, amikor nem is rakod oda azt a szót, aminek a, tehát mit tudom én, hogyha válaszolsz valamire, aminek te az igekötőjét használod nekem, ami nagyon emlékezetes, hogy anyámmal sikerült egy olyan párbeszédet lefolytatnom néhány évvel ezelőtt, amikor valaki az egyik képem alá kommentelt, hogy kimozdultál a városból, és azt válaszoltam, hogy ki szóköz szoktam. Tehát és itt tulajdonképpen a kimozdulásnak az igekötője a ki, de a te mondatodban még sincsen benne az, hogy szoktam, vagy az, hogy mozdultam, csak hogy ki szoktam, ennyi a válasz. És hát, hogyha ezt ott minden áron keresed az én válaszomban erre, akkor lehet, hogy valakit ez így bezavarna, és inkább egybeírná, mert mi máshoz tartozna mert ki, hogyha nem a szokáshoz. Hogy... mozdulni. Aha. Amúgy ezekre a kérdésekre, hogy ki mozdultál a városból, szoktam én azt válaszolni, hogy igen, én. Vagy hogy én. Mert ugye úgy kezdődik, hogy ki mozdultál a városból. Van valami hasonló, majd ezt újra összerakom fejben, hogy az hogy van, de hogy tudod, azt mondod, hogy igen, én. Mi, mit tudom, te kézel? Igen, én. Tehát ilyen baromságok, de ez valami hasonló volt játék. Régen egy rádió kabaré sorozat, a Fényre sötétedő kislány, ez volt a címe, és volt egy, ami úgy kezdődött, hogy mi van?
Olyan is volt, de nem arra gondoltam, hanem hogy volt egy, ami úgy kezdődött, hogy apu, most kirándulunk. Ki? Na így. Igen, ezeket kedvelem. Igen, mert ő nem tudta, hogy ki, be, ki, le, fel, át, szét, össze, vissza, vagy megrándulunk. Olyan, hogy... És a válasz a ki? Igen, de olyan, hogy kirándul a bokám, vagy valami. Mm. Uh-huh. Hova rándult a bokád? Ki? Akkor ezen a váratlan ponton szúrom be, hogy háromféle eset van, és abból kettőször külön írjuk. Ugye fel fogok kelni, itt ahogy a Robi elmondta, felkelni az ige kötős ige, és a fogok az ott valami segédigeként működik, vagy nem tudom minek nevezzük, de a lényeg az, hogy emiatt külön írjuk, mert elvált az a szó. Szerintem az egy mondatértékű módosító szó, de nem vagyok benne biztos. Oké. A második eset, hogy keljen fel valaki ilyenkor, mivel mögé vetődött az ige kötő a szó eleje helyett, ezért írjuk külön. És a harmadik eset a felkelés, vagy nem tudom, felkeltem már, köszönöm szépen, amikor visszaszólsz a telefonon, ha rácsörögtek, ilyenkor egybeírhatod, mert ez az eredeti formája, és ez a szándékunk, hogy egybeírjuk, azért írjuk máskor külön, mert mögé vetődött az ige kötő, vagy mert közbe ékelődött valami. Keljen fel, keljen már felkelnie! Hú, de megzavar ezt mindenkit. A Mikey Michaelnek van az a szövege, hogy nem ismersz, de nem ismersz megismerni. Uh-huh. Ezen gondolkodjunk, ez tényleges. Mindig az az élmény, hogy az igekötőt egy igekötővel teljesen egyen alakú formával, de nem egy igekötővel, hanem egy másik szóval tévesztjük össze, és ebből fakad az élményünk. Az építőiparban gyakori, írja a hallgató, kivitelezés, avagy ki tudjuk vitelezni. Hát ez is áldozatául esik ennek. Itt szerintem az a kérdés, hogy melyiket csináltad a szóval előbb. Tehát a kivízből előbb csináltál, tehát a vízhez előbb csaptad hozzá azt, hogy ki, vagy előbb képezted belőle nincs azt, ilyen, hogy vitel. Nincs ilyen ige, hogy vitelez. De nincs. Hogy nem, víz. De nincs ilyen ige, hogy vitelez. És a viteldíj, akkor ki mi? Ki vitelez, az az ige. És nincs elvitelre, ki... aki de elvitelre mi... render, az elvitelez. De nem léte, igen, de tud, de nem, nincs. És tehát az nem, elszomorító, nem az spanyolul van? Volt a Deadpoolban, amikor azt mondta, megtudta, hogy rákos, és megkérdezte a barátját, hogy tudod, hogy van a tumor spanyolul? El tumor. Ez volt a poén, ugyanúgy van, csak odarakta elé, hogy el. De a tumor angolul meg azt jelenti, hogy kettővel többet. Ez olyan, mint a turul. Mm-hmm. Igen, az meg az, hogy uralkodni, és igen, sikerül is. Igen, uraljuk a sportszergyártást. Például, ha más nem. Na és ti ahhoz, hogy álltok, amikor lerövidítünk szavakat ilyen kicsinyítő képzőkkel, tehát amikor azt mondjuk, hogy jutifali. Engem rettentően zavar. Zavar? Idegesít, aha. Idegesít. Ez a kényszeredett infantilizmus, ami így átragad mindenre, és mindent összeken ezzel a cukormázzal, ezzel a mézes kalácsról lefolyó ilyen folyékony cukorral. Na, de tudod, hogy kinek köszönhetjük a mozi vagy a zsepi szavunkat? Ka? Ez Helta Jenő találta ki ezt a két szót. Hogy zsepi meg mozi a zsebkendőből, ahol egyébként nem értem, hogy lett belőle P. Na tudod, az érdekes, hogy a zsepi az csak egy becézés maradt, hát úgy, de a zsebkendő az ma megmaradt, de a mozi az gyakorlatilag átköltözött a szó jelentése ebbe a becenévbe, és megszűnt az eredeti nevezék, ez a mozgóképszínház, na ez jó, amiből minket, a mozi lett. Mindkettőre találtunk példát, de akkor mondjuk a jutifalival mi a helyzet? Tehát, hogy az miért szükségtelen tényleg hosszú szó, főleg, hogy a kutyának mondjuk. De tudod, a mozi az elkezdett működni, beépült a nyelvbe, szervesült, és most már nem kapsz gyomorgörcsöt, ha meghallod, de a jutifalit meghallod, és valakit arcon akarsz fejelni, az biztos jele annak, hogy a nyelvet, ami valami nagyszerűbbre, valami magasabbra hasznos, azt ezért a édeskés, tudod, a pudli kutyáddal való kommunikációhoz illeszted. Tehát a jutifalit azt neki adod. Tehát ott hadd lehessen már, tehát érted? De hiszen úgy se érti. Magadat alázod levele. A kutyának tök mindegy, jó, hogy minek szoktál, nevezed, odaadod neki, ő élvezni te fogja. Te is szoktál ilyeneket mondani, amikor így a karácsonyi adás előtt, és most a gyerekek halkítsák le a rádiókészüléket, beültünk a kocsitba, akkor azt mondtad, hogy már megvetted az aikat. Ezt mondtam? Ezt mondtam. Oh.
Nézd meg, hiteltelen vagyok. Van egy nagyon szép a hálózsákra, amennyire idegesítő, annyira szép nyelvújítási kísérlete Lackfi Jánosnak, hogy a hálózsákot azt hívjuk már úgy, hogy csicsizacsi. Egyébként, ha te nagyon ügyesen gazdálkodsz, és erről előadást tartasz, akkor hiteles vagy? Mert ha hiteles vagy, akkor nem gazdálkodsz olyan ügyesen, hiszen hiteled van. A hallgató kicsit itt a kisebbé képzéssel kapcsolatban érdeklődik, itt a húrka, az egy kis húr, kérdezi ő, és vagy bennem soha fel nem merült. Sőt, tehát a húrkapálcika az kifejezett, tehát annak van köze magához a húrkához. Igen. Mert hogy azzal szúrták át a végét, hogy így. Na, bennem soha fel nem merült, amíg valaki, akinek ez a vezeték neve, fel nem hívta a figyelmét, hogy ő utálja a nevét, hogy szarka. És tudod, én a madárra gondoltam egész életemben, mit lehet utálni ezen, és rögtön megértettem, hogy mit utál rajta. Ha valakire azt mondod, hogy áldozatos, az még nem egyértelmű, hogy a parketta alatt egy rothadó holttest van, és azt csak ki kéne szedni onnan, és az illetőt bezárni, tudod, oda, ahova Hannibal Lectert a mögé, az üvegfal mögé. Mert így áldozatos? Hát áldozatos. De ilyen a közönséges is, hogy ezt általában pejoratív értelemben mondod, pedig lehet, hogy azt jelenti, hogy van neki közönsége. Igen, igen, figyelik sokan. Érdemes rá odafigyelni, vagy legalábbis szeretik. És sajnos a 21. században a szó két jelentése egymásba olvad, és ugyanazt jelenti. Aki közönséges, annak lesz közönsége. Létezik egy olyan hát szócsalád, akkor hívjuk így, ami nekem nagyon érdekes, és az egyik kedvencem, ezt úgy hívjuk, hogy antagonímia. Ez az, amikor egy szó jelent valamit, és jelenti annak az ellenkezőjét is. Tehát például... Hát mi rengeteget gyűjtöttünk ilyenből. A jelenti az ellenkezőjét? Igen, és rengeteg mondasz ilyet. Példát? Aki kimegy, annak kell köszönni. Ez a kifejezés, ez azt is jelentheti, hogy az köszönjön, aki elmegy, de azt is jelentheti, hogy annak kell címezni a köszönést, az kell, hogy fogadja a köszönést, aki elmegy. Igen, na igen, ez például... Rengeteg ilyen van. Vagy van ez, amikor mondjuk azt mondod, hogy feladom a hirdetést, ez azt jelenti, hogy véghez viszem, vagy azt jelenti, hogy hagyom. Tehát, hogy feladom. Nekem, ami nagyon tetszik, és akkor engem itt leszoktak húrogni, pedig én ezt állítom, hogy már hallottam, az, hogy útban van. Mert az, hogy úton van, szoktuk így mondani, de biztos vagyok benne, hogy létezik, és én magam is hallottam már az, hogy útban vagyok a postára, hogy haladok a cél felé, és az, hogy útban van valami, az jelenteti azt is, hogy gátolja a haladást. Uh-huh. Tehát ez szerintem nagyon szép. Hát ez angolul is az on my way, meg az in the way, az de két különböző dolgot jelent, az más és lehet, hogy ott sem figyelnek arra, hogy azt használják, ami azt jelenti, és itt nem arról van szó, hogy helyes vagy helytelen, hanem hogy nem azt jelenti. Ez nem egy nyelvhelyességi kérdés, hanem hogy azt mondod-e, amit ki akartál fejezni, és segíted-e a másikat abban, hogy megértse, amit te mondani szerettél volna. Ez a nyelvnek a funkciója. Van egyébként, és ha nem így mondod, ahogy azt jelenti, amit akarsz, akkor más. Pórul fogsz előbb. Nagyon gyorsan beszorom ide, hogy az angolban, ami van, az a stroke, igen, hogy az jelenteti azt is, hogy egy ilyen gyengéd, lágy mozgást, vagy érintést tesz, hogy cirógatsz valamit, vagy jelenteti azt is, ugye, mint a strike-nak a, tehát, hogy erősen megüt valamit, tehát, hogy ez most egy milyen érintés. Aha. Miért jelenti azt, hogy cirógat? Persze, stroking the cat, igen. Minőségét tekintve ez a pulóverem elviselhetetlen. De jó. Ez azt is jelenti, hogy nagyon jó minőségű, meg azt is, hogy nagyon rossz minőségű. Volt egy lárpullár jelenet, amikor a Margit az igótának adott egy ilyen zoknit, és azt mondta, hogy egy darabot, tehát nem egy párt, hanem egy zoknit, és azt mondta, hogy de anya, ez páratlan. Tudtam, hogy örülni fogsz. Írja a hallgató, hogy a Mikulás is egyébként egy kérdés. Igen, tudjuk. Igen, igen. Van még az elejt, az nagyon jó. Hogy valamit kiengedsz a kezed közül, vagy pont, hogy megkaparintod egy vadat, elejt. Egyik hallgatónk egy korábbi önkényesből idéz valamit, amire én már nem emlékszem. Egyébként ezt tegyétek meg minél többen, és küldjétek el üzenetben, ha mondtunk valami jót, mert ennyi adás után tényleg nem tudjuk, hogy mi hangzott el, és minek volt értelme. Azt mondja, hogy a meg igekötőnek az oda nem illő használata egyből ezoterikussá és üveggömbössé teszi a beszélgetést. Például megolvas. Picit ilyen az is, hogy leszületik.
Uh-huh. Tehát, hogy tudod, akkor az nem az anyából születik, hanem leszületik, arra utal, hogy már élt az előtt, hogy itt megjelent volna, kvázi már a születés előtt is volt valahol egy helyen, egy magasabb helyen, egy magasabb síkon, és onnan született ide le. Volt egy Zoo Tycoon nevű játék, ahol ilyen állatkertet csinálhattál, és az annak a hivatalos magyar nyelvű beállításaiban, amikor a tigris szült egyet, akkor azt írta ki neked, hogy, és akkor ide insert tigris anya neve, tehát ő született. És ez egy nagyon összezavaró dolog volt, mert nem azt írta ki, aki az újszülött tigris, hanem az anya tigris nevét, és hogy utána azt, hogy született. És ez, mert hogy végül is ott, nem tudom, hogy ez létezik-e, hogy valaki ezt így használja, de az, hogy ő szület, tehát, hogy ő kényszerít születésre az valami. Az anya születette egy gyereket? Aha. Így érted? Hogy így szerepelt hát abban a játékban. Leginkább a bába az, aki szület. Hiszen ő kispadról a tevékenységet művelteti. Legalábbis részt vesz benne. Egy gyors felsorolással hadd mondjam el az igekötőket. Be, ki, le, fel, meg, el, át, rá, ide, oda, szét, össze, vissza. És ez alapján nem igekötős a Leopold, a Feldmár András, az El Camino, az El Bundy, a Ramses, a Ravel, az ideológia és Belmondó sem. De a haza is egy igekötő egyébként. Tehát az, hogy feltételes módban van. Na. Hogy mondod? Hogy hazamegy. Tehát ott is igekötőként szerepel ez. Így használják? Szerintem nem. Szerintem meg de. Tehát, hogy most de ezzel az erővel bárhová mehetsz. De szerintem meg nem. Tehát, hogy most így addig elmondom, amíg én ezt megkeresem, hogy még a beálló igek, még a beálló melléknévi igeneveknél van ugye az az andó endő. Tehát, hogy ott is látok ebbe lehetőségeket, hogy zsebkendő, nagybandó. Tehát, sokáig el akartam küldeni ezt a levelet, aztán feladtam. Igen. Írja, végül is akkor mi történt? Elküldtem a levelet, vagy sem? De ez nem, mint egy hirdetés, amit mondtam. Mindkettőt kifejezed. Igen. A haza igekötő. Igazad van, és ennél jóval hosszabb a lista. Abba, agyon, alul, alá, alább, által mennék én a Tiszán, gondolom. Át, be, bele, vagy belében. Oké, egybe, együtt, el, ellen, elő, előre, észre, fel vagy föl, félbe, félre, felül, fölül, fenn, fönn, hátra, haza, helyre, hozzá, ide, jóvá tesz, keresztül, ketté, ki, kölcsön, körül, körbe, közbe, közre, közzé, külön, le, létre, meg, mellé, neki, oda, össze, rá, rajta, széjjel, szembe, szerte, szét, tele, telibe, ha már szabad itt beékelnem egyet, teli, tovább, tönkre, utol, túl, újjá, újra, utána, végbe, véghez, végig és vissza. Remélem mindannyian ugyanazt a leghíresebb magyar kifejezést hallgattátok mögéje, amiket én is. Melyik az az ige, amelyik mögé bármelyiket odarakhatod? Hát létezik-e olyan ige, amelyik mögé bármelyiket odarakhatod, és bármelyikkel... Persze, a kopulálásra vonatkozó kötőszavunk, az Jolly Joker, az a dominó, aminek nincsen szám festve alapjára. Az a mindent összeragasztó kétkomponensű epokit. Én azt hiszem, hogy az ér az egy olyan ige, ami mögé szinte az összes ige kötő. De hát mozgást fejez ki, tehát ami végül vagy is ami nem... Vagy ami elé, mondom, elé az összes igekötő odaállhat. Tehát az ér az tényleg szinte bármelyik igekötővel működik. Tényleg. De jó. Azt mondja a hallgató, Robi, szerintem ezt is elég visszatekerni az önkényes mérvadó nagyjából 34. adásához. Aki fáradt, az nem veti meg az ágyat. Igen. De jó. Már emlékszem. Már emlékszik. Azt írja a másik hallgató, itt érdemes lenne kielemezni a kies és a kietlen szavaikat, már megtettük. Azt hiszem, hogy az ilyen konyha nyelvészkedős, illetve itt velem szembe ülök részben is egészen nyelvészkedős tevékenysége az időnként már lefedi azt, amit szeretnétek. Ez már volt a szín, nem hogy a Simpsonsban, de már az önkényesben is. Én megköszönöm, hogy zavartam. És házi feladatnak feladnám az Édesékes apa nyelvünk című Bence Imre verset mindenkinek. Csodálatos Sinkovics Imre előadásában.
köszönjük türelmüket. A közízlés ma is undorral tolta a tányér szélére mindazt, amit főztünk. Megbuktunk. És legközelebb újra megbukunk. Megmaradt hallgatóinkat, JD-t, Julient és Martint várjuk vissza itt, a Spirit FM-en, az önkényes mérvadó műsorsávjában.